És idő lesz, még a képeket előhívjuk. De hát, ha látunk rajta valami izgalmasat. Eleven egészségedre. Ezen ugye igazából csak a stég van rajta. Ez mehet a szemétbe. Szerintem nincsen rajta semmi lényeges. Nézzük meg akkor a másodikon is szerintem a stég van csak. Bár érdemes előhívni mindet, mert hát a szellem van rajta. Persze nem biztos. Ugyanaz, oké, stég. Jó, akkor amint csak a különbséget látjuk, azt érdemes előhívni szerintem. Nézzük csak. Ugye itt lehet is látni, hogy ezen ott van egy valaki. Úgy. Lássuk. Igen, ez a rész, amikor mi futunk a történtek miatt oda a tóhoz. Ezt elrakjuk az albumba. Oké, váltsunk gépet. Ez így jó lesz. Ezen, ha jól láttam, egyébként a stégen futunk már. Nézzük csak. Így van. Itt már levettük a ruhánkat. Ezt ugrottunk be a vízbe. Jó. Nézzük csak. Következő. A következő az meg... Ez, amikor már hozzuk ki a testvérünknek a testét a vízből. És bum. I'm carrying Martha to shore. I'm trying to save her. My memories, although fuzzy, do match reality. I feel a little better. Now I can find out who really hurt Martha. Maybe I should meet with the White Lady. She might be able to tell me something. Is this crazy talk? Yes, definitely. But what's normal about any of this? Maybe you have to be a little crazy to get anything done. Talán ugye sikerül kideríteni, kibántotta Mártát, és hát igazából az fordult meg a fejünkbe, hogy most szeretnénk a tó szellemhölgyével beszélni. A fehérruhás nővel, hát ha tud segíteni, hogy biztos, hogy őrültségnek hangzik, de hát mi nem. Oké, ez akkor megvan. Nézzük csak. Oké, fel kell pumpálni a kereket a bringán, és közben vissza kell mennünk a tóhoz. Azt már biciklivel fogjuk megcsinálni. A kulcsot azt majd meg kell találjuk, de azt nem tudom még, hogy hogy. Oké, egyelőre minden jó, mehetünk. És azon gondolkozok, hogy a kulcs az nincs a muter fiókjába valahol. Még azt gyorsan megnézem. Persze nem hiszem, csak
Alaposnak kéne lenni. Ide fel. Ja, nem lehet nézni a fiókat, úgyhogy azt szerintem később fogjuk megkapni a kulcsot. Majd nézni kell mindig mindent. Jó, megyünk, felpumpáljuk a brinyót. Jaj, a régi kézipumpa, gyerekek, de kemény. Ilyen volt nekünk is. Oké, na pattanjunk a bringára. Gyerekek, ez úgy pofára fogok esni, csak úgy zörög. Uha. Aha. Hol van még lejáró? Ott. Bringával nem lehet lemenni ezen a részen, mondjuk ez várható volt. Ez nagyon nagy. Vá! Mind meghalunk. What the fuck? Üvegfal van, srácok, itt nehezen fordul a brinyó. Passz meg. Hát ez egy csaj, ez nem tud biciklizni. Oké, sinem vagyunk. I can't ride here. Better walk on foot. Nem áll, most ezért vett... Hát ezért kár volt a biciklit megcsinálni. Ennyi az összes rész, amit tudunk biciklivel hajtani. Hát akkor sok értelme volt. Édes Istenem. Na jó, mindegy. Igazából achievementre kellett csak megpumpálni a brinyót, úgyhogy az meglett. Úgyhogy az is végül is valami. Oda kell eljussunk, úgyhogy jobbra. Megyünk a főúton. Kirikpírezni, azaz, kirikpír. Kirikpír. Hello. Oda néz. Oda néz. Ott van egy SS sapka. Fókuszt kéne állítani, csak nem ebbe az irányba szerintem. 3-as fókusz, 4-es fókusz. A 4-es fókusz úgy néz ki, hogy jó lesz neki. Oké. Fényképeztünk egy sapkát. Daddy ordered patrols to be carried out near the house, but how could they have lost a helmet? God only knows. Hogyan tudták elveszíteni a sisakot? Ez itt a kérdés. Balhé. Ott futnak a partizánok, Oda néz. Minden film egy számítógépes játék, ami a német háborúról szól, vagy hát a világháborúról, az alapmondat benne, a Los Gates, mindenhol elhangzik.
What are the soldiers doing? Mi folyik itt, mit csinálnak ezek a katonák, ez veszélyes. Tudom, de követnem kell, hogy meg kell tudnom, mi történt. Hát jó, meglátjuk, hogy fog sikerül ez a tudás. Ezt imádom, ezt a zenét. Hú, attól a hangtól a hideg kiráz egyébként, mert hogy tök jó. Az igen. Oh God, please no. Ez a lapó. Oh my dear friend. What have they done to you? Mit tettek veled? Hát ez egy gránát volt, elárulom, vagy taposóakna? Nem is tudom. Partizán szalag, és ott a levél. Handkerchief was the symbol of what you believed in. At least that is left of you. Akazd a nyakadba, hát téged is lelőnek. Dear Julia, are you surprised that I've addressed this to you and don't think you're dead? Everyone calls you Martha now, right? A srác azt tudta nagyon jól egyébként, hogy ő a Julia, nem a Martha. Why no one else can ever tell you apart? Not even your own mother and father. Martha is gone and I cannot reconcile myself. A kurva, de megijedtem. Na, vége a játéknak, köszi, hogy itt voltatok. Ja, nem? Du hast ein Mädchen erschossen, du Idiot. Scheiße, scheiße, scheiße. Was machen wir jetzt? Sieh mal, was sie um ihren Hals hat. Sie ist eine von ihnen. Es musste getan werden. Sie ist die Tochter von General Erich K., du verdammter Trottel. Igen, az Erik tábornoknak a lánya, úgyhogy a katonák most jogosan félnek. Scheiße. Lass uns abhauen. Aber És itt el is mondta, hogy mivel a vörös szalag a nyakába volt kötve, ő azt hitte, hogy partizánó. Jó sikerült. I'm dying, I thought, but strangely enough, I wasn't afraid. In fact, I was almost relieved. When I returned, I found myself once again in the midst of a bad dream. One whose meaning I did not understand at the time. Haldokoltam. Martha. I give you back your destiny. Nem, bassza meg. Szóval, Martha, I give you back your appearance. Megint álmodik a csaj. Az appearance szó az mit jelent, srácok? Azt például nem tudom.
I give you back your appearance. Okay. No. I see. With my eyes. A saját szememmel látok. Hoppá, ott a szellem. De ez megint csak álom szerintem, vagy hát biztos, hogy az. Oké. Two sisters were destined to die. Julia, the first sister, and Martha, the second. On Julia's day of departing, identical twins stood before me, impossible to tell apart. They questioned my presence, since they were still so young. Julia must come with me, I demanded, but they both claimed to be Martha. I explained that Martha's fate was soon to be the same, and their games were useless. I didn't have time for it. The war was keeping me busy. But they didn't concede, and instead kept insisting. Can we follow you together? No, impossible. Are you sure Martha will die too? Nothing is certain in wartime. What if the wrong person went with you? Then you would have cheated death. One would die unjustly, and the other would simply be delaying her fate. They discussed amongst themselves, then hugged before one of them came forward. She stared in a determined, almost threatening manner. I guessed it was Martha sacrificing herself, giving more time to her sister. But I stayed silent, not to reveal their failed deception. No one lies to the face of their own death, so I asked how their choice was reached. We drew lots by throwing a medallion, she said quietly. They had trusted in fate. Oh, how naive they were. They knew fate plays by its own rules, which is true, but it is also my ally. Fate never would have allowed the wrong girl to follow me. In that case, my work was done. She must have been Julia. However, little to my knowledge at the time, that blasted medallion had the same name engraved on both sides. Martha's. So, my first assumption was correct. They were too damn smart, and had fooled both fate and me. One thing is for sure. I'll put things back where they belong. I will correct my ignorance and give fate Hülyét csináltak a sorsból, vagy mi? A végzetből. Ugye megtévesztették úgymond a halált, mivel a Julia Martának a nyakláncát magára vette. Ugye halált megtévesztette. Érdekes. Na, viszont érünk. Reggel mikor kezdesz próbálni? Csak azért kérdem, hogy akkor úgy csinálom dolgaim. 8-kor szeretnék kezdeni, mert akarok azért egy tartalmasabb Dark Souls indítást nyitni. Azt mondtam, hogy egy Dark Souls-szal kezdünk reggel, ja, és délután meg Ikarusszal, ja. Úgyhogy az lesz a terv. Looks like Mother has been here all night with me. Or rather, with Martha. She even left her medication behind. She can't live without that now. Nincs mit.
Oké, newspaper lesz meg, dress yourself, first lapos, find lapos, letter, find the bag. Jó, felöltözünk. Áj, nem. Nem. Csuki, most már visszatértünk a... No, my bag is not here. My diary. Lapo's letter. Most már Julia ruháit vesszük fel, vagyis a sajátunkat. How is she? How is my daughter? Please, doctor. Please give me good news. It's a miracle she's alive, Eric, but she will be all right. Oké, a doktor azt mondja, hogy csoda, hogy élünk, de rendbe leszünk. The ceremony is today, so I need a suitable dress. Oké, ma lesz a ceremónia, a temetés. Úgyhogy odaillő ruhát veszünk, feketét. I would like to spend a moment with my sister, just me and her alone, before people arrive for the funeral and then... Jill can listen the conversation by interacting with the door. The bullet passed right by her heart and exited her chest. Unbelievably, it missed her lungs, spine, and heart. She could have been paralyzed or died. But thankfully, she's fine. I examined her thoroughly. She didn't even lose that much blood. She was lucky. And you were lucky, so to speak. She was lucky that my wife went for a walk in the woods. Otherwise... Otherwise, she would have bled to death, yes. I don't know what to say. All of this. It's too much. So much death and suffering. Nothing more. Don't worry, Eric. She's young, so she'll recover quickly. I'll be here all day. Fiatalok vagyunk, hamar rendbe jövünk. For everything. Baszki! Kismadarat megölte a nagy. The funeral will start soon in the chapel. Of course not. Lead the way. You know, Kihallgattuk a beszélgetést, oké, nézzük csak, elmentek a lapónak a... a ruhámban lesz szerintem a levél, ami rajtunk volt, de ez csak egy tipp. Ezt nem tudom megnézni, hol a lapónak a levele. Nincs itt, várjatok? Find Lapo's letter, find the bag. Says goodbye to your sister. Ez meg azért lesz a búcsú. Hol van a levél és a táska? No levél? Akkor itt lesz valahol kint. Aha, ott a táska, ha jól látom. There's my bag. Thank God. Megvan a táska, szuper. Lehet, hogy benne lesz a levél, mindjárt megnézzük, pillanat. Let's hope Lapo's letter is in there. Így van, és itt van a levél. Pont az olvasás közben lőttek le. Are you surprised that I've addressed this to you and don't think you're dead? Everyone calls you Martha now, right? I know you too well. I can never understand why no one else can ever tell you apart. Not even your own mother and father. Martha is gone, and I cannot reconcile myself to that fact. I have to stay hidden, and sadly I can't run to you. Even if I would love nothing more than to hold you tight and cry together. No words. I just want to be close to you. Can we meet in the barn tonight? I will try my best to be there around midnight. Don't be alarmed, but if things get ugly, please remember this number. 6934. Oké, ez egy telefonszám. Ez... I was in serious danger, but what about the letter? I had it in my hand when the soldiers ran off. Azt majd fel kell hívjuk. Found me, and if she's read it, well, she hates Lapo, and now she must know who I am. No, she probably would have left me there to die. She'd rather have no daughter than the wrong one. Before I passed out, I must have put it back in my bag. Még ez mindig zárva van. Oké, egyelőre még nem hívjuk fel ezt a számot. Mi van még? Van még nekünk olyanunk, hogy a táskába naplónak van folytatása. July 19th.
I retrieved the cameras at the lake, but I had convinced myself that I was the one who had hurt Martha. So much so that when I had the rolls with me on the way home, I found myself in another horrible dream. I don't even remember going to sleep. As soon as I woke up, I developed the film. The photos confirmed to me that my memory of that night was correct. It was a great relief. I have decided to go back to the lake in an attempt to communicate with the White Lady. I know it's a crazy thought, but I can't get it out of my head. I need to know what happened to Martha, so I must pursue every possible avenue, even the path of insanity. Oké. De azt, hogy nem mi öltük meg. Na, ja, és kártya. Shuffle. Na, jósoljuk meg, hogy mi lesz ma. Válasszunk kártyát. Első. Oké, a hold. Utolsó. The Empress. Akkor válasszunk középről. The High Priest. There are those who betray me and speak ill of me, but someone will know how to give me the right advice. Only one division per day. Jó, minden nap egyszer lehet ezt így megcsinálni. Nagyszerű, és akkor itt megint csak vannak. Egy film, egy új film, ez milyen? It's not too sunny outside. The 200 ISO film works well. Aha, hogyha nem annyira erős napsütés van, akkor kintre jó az a film. Van valami levél. General Edict K. New rules on curfew and women's behavior. German command of S. Vincenzo Attori. Telephone number 1185. Oké. Elmegyek ide is, hát ha azóta már... Jó, semmi. Kulcsot nem tudom, hogy hol fogjuk megtalálni, majd az később lesz. Minden esetre megyünk tovább erre. Újság. Hányadikai ez az újság? 20? 20. After the murder of Julia Kay, today her twin sister is the victim of another attempted murder. The condition of the young girl, found by the German troops, is no cause for concern. Aha, ugye a német katonák azok hazudtak, ezek szerint már nem mondták el, hogy ők lőtték le véletlenül a csajt, hanem azt mondták, hogy ők találták meg, és hogy valaki lelőtte. The German soldiers shot me. Best to stay quiet. No one ever believes the truth. Jobb, hogy csendben maradok, és senki nem tudja meg az igazságot. Hát igen, ez ilyen érdekes szitu. Ki lennének herélve a katonák. Jól van. Use the number. Is it a phone number or a combination? 6934. I should pick up the phone but remain silent. If I let the caller speak first, I'll find out who it is. Na nézzük. Hello? Ma'am? Can you hear me? Is there somebody there? Mr. Eric? It's the nanny. I can confide in her. Ó, az a nevelőnő. Hello, it's me. What? Hello? Oh my lord. I must be dreaming or something. No, nanny, you're not dreaming. It's really me, it's Julia. Oh my god. Julia, my little sparrow. How wonderful. Sorry, but I thought you were dead. I saw you lying there dead. This brings me so much joy that... Actually, you must explain to me, my little sparrow. Igen, ő is azt hitte, hogy meghalt, el kellene magyarázni, mi történt. I told Nanny everything that had happened. Elmondta a nevelőnek mindent, ami történt. Of course, but very happy at the same time. I was the one she had a special bond with. Szomorú volt Márta miatt természetesen, de örült, hogy én élek. Minden pillanatnak, igen. But she didn't think I was a fool. Quite the opposite.
She explained to me what I should do. És elmagyarázta, hogy megpróbált találkozni a fehér hölgyel. Carefully in my diary. Who knows? Maybe she did it only to keep me occupied. És akkor lényegben a Nania segített nekünk, elmondta, hogy akkor mit hogyan kéne csinálni ehhez. Jobb egészségedre. A bomb struck the villa and she died. They all died. We should have been in that house ourselves, but instead, poor Nanny. Oké, lényegében ugye elmondtuk neki ezt az őrültséget, hogy akarunk beszélni a fehér ruhás hölgyel, és hát, hogy biztos őrültek vagyunk, hát a Nani meg azt mondta, hogy nem vagyunk őrültek, és elmondta, hogy hogyan tudjuk ezt elvileg megoldani. És itt van a leírás. El kell olvasni a naplót, read the diary. És most már elvileg tudjuk használni a izéket. A German Command 11 Dr. Donatello Carabinieri. Oké, nézzük csak. Tudjuk használni a telefont, srácok. Jó. És akkor volt még a Strange Note. Igen. Number. Itt van ez. 6934. Kezdjük ezzel. Azt mondja, hogy 69. You've called this number. Damn, Lapo must be dead then. Rest in peace, fair comrade. Yes. Lapo is dead. I am due. No, don't talk. We don't need to know who you are. By calling this number, it means Lapo wanted you to complete his work. A telephone cable near the house of German General Erich Kay has to be cut. One goes to the house, but there's another cable we suspect is connected to a secret base. That is the one that has to be cut. If you see any German vehicles around, let us know immediately. We won't use this number anymore. Ezek az ellenállók. Use a telegraph. That will be safer. I hope you know how to use them, otherwise you'll have to come up with something. This is important. Frequency X. Before the message, telegraph town on fire to identify yourself. Long live the homeland. Long live the liberation. Should I sabotage the cable and become a spy? I don't know. My father is German. It would be like betraying him even though he himself hates people. But what happened to Lapo and those guys? Telefonbeszélgetés nagyjából arról szólt. Or maybe I can talk to Daddy about it. He may be able to advise me on what to do. Don't even know the first thing about all this. What were you thinking, Lapo? Have the partisans, hát apámnak szólok. I decided to tell my father everything. I loved him very much, so I couldn't do such a thing in secret. I didn't understand anything about these things. I would have acted without knowing what I was doing. Daddy told me to agree to their requests and report everything back to him. He implored me not to get myself into any trouble, like all fathers do. Okay. To cut the cable, I will need sharp scissors. Tailor scissors should be. Jó, olló van nálam pont azért. Na, a telefonbeszélgetés nagyjából arról szólt, ugye, hogy az a telefonszámot felhívtunk, az abban az esetben volt, ha ez a Lapó gyerek ugye meghal. És hát ez nyilvánvaló volt, mert aki felvette, az mondta is, hát biztos, hogy meghalt, akkor azért hívták fel. És lényegében a lényeg az volt, hogy azt kérte tőlünk ez az ember, hogy váljunk el egy telefonkábelt, mert hogy valamilyen közeli német bunkerbe van bekötve. Ez a telefonfonal, és azt kéne elvágni. Majd döntést kellett hoznunk, hogy segítünk a partizánoknak, vagy pedig elmondjuk a apánknak ezt a dolgot. Hát én elmondtam. Martha was taken to the chapel for her funeral. I want to say goodbye to her alone. Egyelőre ennyi történt. És akkor ebből kiindulva kaptunk is küldetéseket, amit majd megcsinálunk. Na nézzük. Objective updated. Jó, egyelőre menjünk ebbe a kis templomba, vagy mibe.
A telefonszámokat meg utána végighívom. Menjünk a szertartásra, és akkor majd így utána meg nekiállunk ezeknek a küldiknek. De ja, igen, azaz. Na és ugye ezt láttuk bentről, amikor a kis modellet megölte ez a nagyobb varjú. Olyan, mint egy ómen igazából. Poor little one. He's dead. Poor little guy. His place is by Martha's side. Nanny always calls me Little Sparrow. This is the part of me that died with Martha. It'll be safe next time. Szimbólum lesz, ugye, mivel a nevelőnő mindig kismadárnak hívott minket, és Mártával halt egy részünk, így oda tesszük szimbólumként a Márta teste mellé a Set a sparrow down on your sister. Igen. Ez lesz a lényege. Here, Martha. This is my heart. Carry it with you. I'm starting to understand how painful your condition must have been. Not being able to properly communicate with anyone is becoming increasingly difficult. I envied you, but I did not see your suffering. I did not understand your courage. I miss you so much, Martha. I'm not worthy to dress in your clothes. Oké, közben itt a naplóban megint ment tovább a sztorivezetés. Now I know what must be done to meet the lady. Nanny has explained everything to me. I must try to meet her early in the morning when it is foggy. Most hát tudjuk, mit kell tenni a Ladyvel kapcsolatban, elmagyarázott mindent a nevelő, és hát kor reggel kell ködös időbe oda menni a helyszínre. Daddy always said that infrared photos can see what the naked eye cannot. Maybe then they also see ghosts. There wouldn't be anything strange about that now, considering I'm trying to contact one after all. How crazy. 2. A part of me needs to enter her world. A lock of hair would work, so I'll need scissors to cut some off. 3. I will need an object that connects her world to mine. I don't know what to do for this yet. Hopefully something will come to mind when I least expect it. 4. To communicate with her, I will need to use my tarot cards. I will meet with the lady on the island where her lover was executed. Aha, jó. Majd ezt is csináljuk, ez lesz a főszál része. The White Lady, the lover, my personal object. It has to be foggy. This is essential. Okay, a personal object from the diary. I will need an object that connects the world, vagy connects her world and mine. Ugye ez azt mondta, hogy a hajunkból le kell vágni egy tincset elvileg. Azt mondja, the lover must be foggy to be able to photograph spirits. Tripod. Info to take infrared photos. I need a special infrared film. Ilyen filmet kell használnunk. The tripod that I used to take the self-portrait will be okay. Jó, ködös időbe kell csinálnunk képet, mert hogy elvileg a fényképezőgép olyat is felvesz, amit mi a saját szemünkkel nem látunk. Az ennyi volt a lényeg. Szuper! Alakul ez. A levél. Commune of San Casciano, Province of Florence. Death certificate. From the register. Ez halotti bizonyítvány. Aha. Number 174, Part 3. Series 12 of the year 1944.
It is certified that on the day of the 16th of July of the year 1944, Julia Kay has died, resident of Via Perchabaya, born in La Ramola. On the 26th Szervusz, of Gyula! February 1923, Hát, igen, General sajnos. Eric Kay and Irene Kay. Don Attilio D will give the funeral, and the esteemed Mr. Alberto M, who will look after the burial in the cemetery of La Ramola. Telephone number Bár ne lenne. 6437. The official state civil service. General Galeazzo T. Kaptunk még egy telefonszámot. There's only a few signatures from my funeral. If people had known that it was actually Martha, there would have been far more. I'm sorry that I took this from you too. És ilyenkor alá szokták írni ezt a könyvet. Na jó. Oké, csináljuk akkor egyelőre. Azt mondjuk, can now use a telefon. Hívjuk végig ezeket a számokat. Utána nekiállok ennek a kém partizános akciónak. És utána majd a fehérruhás tavas hölgy. Torinak szerintem így megyünk sorba, az lesz a legjobb. Oké. Menjen innen a telefonálás. Cemetery 6537. Ez a temető, ugye Cemetery. 65 37. És egyébként, Gyula, kicsivel azért jobban vagy így. Mondtad, hogy beteg is lettél, aztán most utóbb. Most kinek adjam ki magam? Hello, it's Irene Kay. Yeah? Yeah, what do you want from me? Be calm, be angry. Ugye az anyánk az általában angry. How dare you, you disrespectful cretin! Oh, and I'm the rude one? You're the one who's a filthy traitor. Just look at this bitch. Wow. He must be going crazy. I don't believe for one second that Mummy would let him treat her this way. Sheer madness. Oké, akkor ezt a számot kipipáltuk. 1185. I have no reason to call Daddy's command. Oké, parancsnokság nem vette fel a telefont. Ez micsoda? Haber Days Harry, ez mi? 6987. 69 87. Jó, hogy elkapta a számos fosós vírus, de már túl vagyok rajta, a 20 év polgári gyakorlatom sokat segített, ott találkoztam. Ja, értelek, hát jobbulást. De hát ezek a dolgok soha nem egyszerűek. Hát igen. Megint csak megszemélyesítem a anyánkat. Hello, Miria. It's Irene Kay. What is this, some sort of bad joke? I know Irene very well, and you are definitely not Irene. Jó, azt elcsesztük. Ajaj.
Ez nem áll jól. Várjátok, most arra vagyok kíváncsi 65-37, hogyha újra hívom ezeket, hogy akkor mi fog történni. Aha, jó, ezeket nagyon nem csinálom jól szerintem. Doktor 6593. Lehet. Not now. Oké, a doki nem vette fel. Don Attilio 6938. Mindent felhívok. Hát, ha előrébb jutunk. Nothing to say to Don Attilio at the moment. Oké. Before speaking with him, I have to get a few things straight. Jó, és akkor a Carabinieri az 69-78, ez utolsó, aztán megyünk. Headquarters for the officers of San Casciano. How can I help? Okay, request information. Hi, I was hoping to hear whether there has been any development on the investigation into the murder of Julia Kay. Wait a moment, please. Who's calling? Acta's mother, Acta's Marta. I am Julia Kay's sister. Oh, sure. You can speak and I can fly. Do you really think it's appropriate to joke with the Cabanieri? Na, hát ez volt az őszinte rész, sem működött. Úgyhogy akkor eddig 3-3-at elbasztunk. Na. Nagyon év körül. Megígértem neki, hogy innen már nem megy sehova. Ja, hát ezt mondjuk megértelek. Hát az se jó gép. Igazából ez sehol nem jó, meg sehogy nem jó, semmilyen formában. Még azt tudták mondani, hogy a halál és az élet része, csak hát tök mindegy, már felkészülni úgy se tudsz rá. German tank. Wow. I have to report its location via the telegraph hidden near the cowshed. Daddy probably asked for a garrison after all that has happened. I should report its location via telegraph. This wire heads towards the house and then keeps going, so it must be the right one. Na, elvágtuk a telefonkábelt, hogy kérték, mehetünk le. Now all that remains is to go to the telegraph near the barns. Oké, és akkor most megyünk telegráfozni. Morzézunk egyet. Objective updated, nézzük csak meg az objektívet. Find the telegraph, use the telegraph, oké.
Dezerte már tudod, miről van szó. Úgy megyek a biciklivel, mint hogyha hasznos lenne, de... Mi van itt? Ezt a biciklit irányítani, gyerekek, hát nem tudom. Mondjuk úgy, hogy elég erős. Lehet, hogy gyalog nagyobb sikert arattam volna. Would have been installed nearby. The telegraph must be hidden in one of these feed bins. Oké. Itt a Morse kód tábla. Every message with the code word. I saw the tank on the road, and the road is near the house. I guess I have to communicate something like that. Jó, várjatok, hogy volt? Mi a kezdő szöveg? Town on fire. Town on fire. Azt mondja, hogy tank. Tank. Azt mondja, várjatok. Hol van a road? Leave town, find road. Igen, tank, azt mondja, hogy located. Flag over and out. Chance building river. On fire over light line beside. Documents comes from house communication close. Tank located road close house over and out. I'll add over at the end to make it clear that I have finished. Várjál, akkor az over and out az nem jó. Az utolsót over. No, this doesn't seem clear to me. I need to find the right words. Oké, ez nem működik. Tank is on the road near the house. Tank is on the road near the house. Oké. Várjatok. Azt mondja, hogy tank. De ugye az it on az nincsen benne, úgyhogy tank road. Hol van a road? Tank road near. Baszki, nem látom. Near house over. Talán így. Oké, jó. Na, azt mondja, hogy oké.
De egyébként én szerintem az máshogy működik ez a táviratos, mert hogy ez a távíró rendszer, mint az eredeti, mert hogy ez a játékban is szerintem nem ugyanaz. Vagy nem tudom, hogy ugyanaz lenne amúgy. Na, azt mondja az első balra. Balra. Jó, várjál. Ja igen, az első az izéből áll, azt mondja, hogy bal, S. SN. Na, az SN az... Hol van az SN? Itt van. Received. Vettem. Azt mondja, hogy SR. SRV. Need. Jobbra. Balra. Ez D. DF. DFS. Defensív. Bal, jobb. Bal, L. LN. Defensív. Mi az LN? Line, defensív line, igen. Azt mondja, hogy jobb, M, bal, jobb, bal, MP. Kell nekünk egy möpö. Hol van? MPP. Ja, MPP. Map, defensív map. Azt mondja, hogy bal, jobb, bal, L, LS, LSC, SC, leave. Azt mondja, hogy SN. Ja nem. VCN. Near. Bal. Mondja, hogy az ED. EDF. Building. Near building. Ott tartunk. Azt mondja, hogy bal. Jobb, bal. L. LN. LNG. L. Hol van? LNG. Beside. Bal. Jobb, bal. F. FI. FIU. River. Azt mondja, hogy AR. Over and out. Asking me to find a map of the defensive line. There is one in my father's study. Oké. Nagyszerű. A kódolás nagyon fasza. Viszont ezt a biciklit, ezt itt hagyom a francba, mert srácok, ez irányíthatatlan, úgyhogy